Kihagyod! Baszd meg! Mondtam, kurva életben, baszd meg! Kurva életben! Nem lehet ekkora fasz! Fizessél meg, te is fizessél! Ez valahol egy ilyen legális drog szerintem. Igazából annyi az egész, hogy meccsek, nem csak foci, bármilyen meccsnek a végeredményét, akár a kimenetelét meg kell tippelni. Bemész egy lottó irodába, Ott a lottózó, tessék, oda megyünk most, és kiválogatod azt, ami szerinted jó lesz. Na akkor megyek fel oda meg a szelvényt, és a Dortmund győzelem, illetve a Barcelona győzelem kell nekünk majd. minimális 200 forint, maximális pedig. Mindegyik meccse van egy szorzó, amit fizet. Ezek összeadódnak, és ugye a téteddel megszorzod ezt, és az lesz a nyereséged, ha összejön. Tehát 14 éves koromban. Szerintem ilyen 14-15 éves korom óta. Papíron 2 éve, egyébként 4 évet tippünk szeret. Otthon este ültem, és bajnokok ligájában volt, és 5 meccset tettem meg. Mikor a szüleim elmentek lottózni, és akkor én kitöltöttem egy ilyen szelvényt. 90. percből lőttek 2-t, és azzal jött a mix, és hogy úgy örültem, hogy így anyuékat fel akartam ébreszteni, nyertem pénzt. Megnéztem, hogy mit tud ez. Aztán rájöttem, hogy ebből lehet pénzt is csinálni, úgyhogy kicsit komolyabbra vettem a figurát. Minimum olyan 2 óra. Sokat kell vele foglalkozni, elemezni kell a meccseket. Hétvégén akár ilyen 4-5 órákat is képes vagyok. Heti 3-4-szer szoktam tipmixelni. 17 éves koromtól napi szinten. Na úton vagyunk a meccset nézni. Most játszik a Barcelona a Cityvel. Ilyen 10-20 ezer forint az, amit fölrakok egy nap. Én inkább azért így a 2000 forint fölötti tétekkel szoktam játszani. Hétfőn nem fogadunk, ez egy aranyszabály. Bunda meccsek van. A bunda? Van bunda, biztos. Az olasz fociban van a legtöbb. Mindig a másik eredmény van, mint ami a papírforma lenne. Egyszer UEFA kupára raktam 5 meccset, valami indokolatlan hülye meccseket, és hát bejött, és mindenki körülöttem, hogy te tiszta hülye vagy, meg őrült vagy. 150 000 forint. Ilyen 200 és 300 ezer forint között, és az már nem egyszer. Legnagyobb összeg 111 000 forint jött. Én nem költöm tárgyakra, nem költöm semmire, én ezt A félreteszem. mobiltelefont vettem belőle, még a Samsung Galaxy S2-t. Én szerintem belövi. Én fogadok veled 500-ban. Fizetés, kiegészítés, Ez valahol egy ilyen izgalom is, szerintem kicsit ilyen eufórikus állapot. illetve már kicsit szenvedélyé, így szenvedélybe is átmegy ez az egész. Mikor mondjuk nyersz, vagy izgulnod kell, hogy úristen már csak egy meccs. Szerintem addig egészséges tipmixelni, illetve benne van a nevében egy szerencséjáték, Hát mindenképpen hozzá szerencse is. amíg tudod, hogy ebből nem ebből akarsz megélni. Van olyan, aki megél ebből. Van, amikor nincs jó tipp, nincs olyan tipp, amit meg kell rakni, 10-ből 8 ember nincs pozitívba, de mégis megrakom, mert hogy legyen itt min izgulni este. tehát nem nagyon befolyásolja szerintem az ember magánéletét. Ha valakit befolyásolja, akkor ott már nagy gond van. Én nem függök ettől, és nem is fogok. Miért? 0-3 a Dortmund. Úristen! Szerintem nagyban befolyásolja azt, hogy melyik országban hogyan élnek és hogy mennyire játszanak. Tehát ahol rosszabb az életszínvonal, biztos, hogy többen keresnek olyan lehetőséget, például szerencsejátékban való részvétellel, hogy nyerhessenek pénzt. Tegnap még nyertem is volna. Ez ilyen. Egyszer fent, máskor lent. Van egy ismerősöm, aki hatalmas nagy matekos és nagyon agyas gyerek. 2-3 hét alatt egy 1,5 millió forintot összehozott, odaadta az apukáéknak a pénzt, és megmondta, hogy ezt szerencsejátékkal nyerte, de nem is folytatja a továbbiakba, csak be akarta bizonyítani így dacból az apukáéknak, hogy ez annyira nem hülyeség, tehát észre is lehet ezt csinálni.